nem láthatta a föltámadott üdvözítőt. Tudniillik, Jézus föltámadásával minden keresztény ember előtt megnyílik a jövőnek a titka. Azaz, Urunk egyértelműen megmutatta, hogy az emberi élet keresztútjának hol van a folytatása. Évente 10 000 zarándokolnak el a nagy vallás alapító Mohamed sírjához. Sokan megállnak a piramisok előtt, a fáraó nyughelye előtt. Ki ne látogatná meg Párizsban járva az invalidusok templomát, ahol Napóleon hamvai nyugszanak. Bécsben a kapucinusok kriptájában fekszenek az egykor oly hatalmas Habsburg császárok földi maradványai. Temetésben csak kevesek részesülnek. Vagy talán éppen ellenkezőleg, mert hiszen ez a történet valamennyiünk története, a legszebb történet. Mert a mi nevünket a halál felírja ugyan a fejfánkra, de a sírjából harmadnapon dicsőségesen föltámadott Jézusunk végig suhan a temetőkön, hogy életre keltsen valamennyiünket, és hogy vele együtt mindannyian újjongó örömmel kiálthassuk. Föltámadtam, és élek, örökké élek. Az mondjam meg is.
Oda kellett bejönni. A mennyekből alászállós a világnak életet és üdvösséget adó Urunk Jézus Krisztus által. Ki te veled és a Szentlélekkel egyetemben él és uralkodik most és mindenkor és örökkön örökké. Könyörögjünk az Úrhoz. Tekintsre Jézus Krisztus Úr Istenünk, mert hálánra írtott többikünk eledelekre. Áld meg! Szenteld meg ezeket! Mint megáldultad és megszentelted a vakost, melyet a hívő Ábrahám, a bárány, melyet Ábel hozott neked égő áldozatul, úgy szintén a hízott hurkot is, melyet a fékozló fiú megtérésekor leöletni parancsoltál. Valamint őt méltóvá tetted kegyelmed élvezetére, úgy add, hogy mi is az általad megáldott és megszentelt eledelekkel táplálkozván, a te szent keresztelés harmadapi föltámadásod által mindnyájan egészségben nyerjük meg mennyei szent áldásodat. Mert te vagy az igazi eledelés, minden jónak útfeje, Krisztus Istenünké mindeneket megáldasz és megszentelsz, és téged dicsőítünk kezdet nélküli atyáddal, legszentebb, jóságos és elevenítő lelkeddel együtt, most és mindenkor és örökkön örökké. Könyörögjünk az Úrhoz. Uralkodó Úr Istenünk, mindenek alkotója és teremtője, áld meg a túrót, vajat, tojást és a többi eledeleket is. Hozd meg bennünket jóságodban, hogy bőségesen nyújtott ajándékaidat élvezve, ami Urunk Jézus Krisztusnak halottaiból való harmadnapi dicsőséges föltámadása által teljünk meg s egyszer mind kimondhatatlan jóságot adj. Mert tiéd a hatalom, Atya és Fiú és Szentlélek, most és mindenkor és örökkön örökké. Keljen fel az Isten, és széledjenek el az ő ellenségei, és fussanak orszája elől, kik őt gyűlölik.
belenyészik a füst, enyészenek el, mint elolvad a viasz a tűzszín előtt. Jöjjetek ki a dicső látvány, nézzetek asszonyok, és Sionnak mondjátok, a térvénynek Jézus eltámadásának Ez a nap, melyet az Úr szerzett, örvendezzünk és vigadjunk azon népséget. Föltámad Krisztus halottaiból, egyőzte halállal a halált. Sírban levőknek életet ajándékozott, Uram, irgalmat, adj áldást, Uram. Krisztus igaz Istenünk, ki föltámad halottaiból, legyőzte halállal a halált, és a sírban lévőknek életet ajándékozott. Az üreg tisztában anyjának, a szent dicső és mindenek fölött dicséretes apostoloknak, aranyszájú Szent János Konstantinápoly főpüspökének, szent és
és istenjeltség atyáinknak és minden szenteinek esedezései által. Könyörüljön rajtunk és üdvözítsen minket, mint jóságos és ember szerető. Föltámad Krisztus! Az Úr áldása rejátok az ő kegyelmével és ember szeretetével mindig, most és mindenkor és örökkön örökké. Szentséges egyetemes főpásztorunk, II. János Pál római pápának adjunk békességet, egészséget és áldást, számos boldog éven át. Azért figyelnek előre fel, hogy magamnak pályáznak. Egymás hátra képesek állnak fel. Hogy menjenek, hogy hatóság egymást. Addig, hogy már az asszony meglaudik abból az elemauzsáról. Ez kis idejűre mi lesz? Te is ide! Hát így én már most olyan boldog leszek. Hol repülnek ki? Rossz kanállal kavargattam.
azt mondja, hogy bal kézről. Libanyáj, a Szekereség háza, hangos lesz Feri a zene. Még mindig hangos.